Well, it's a great privilege to be here in Budapest. Nagy kiváltság itt lenni Budapesten. We spent several days here. Több napot töltöttünk már itt. Just last week. Az elmúlt héten. Enjoyed seeing this beautiful city. És gyönyörű ez a város, amit láthattunk. I love seeing cities with history. És szeretem az ilyen történelmi nagyvárosokat. We Americans don't live in cities with a lot of history. És az amerikai városoknak a történelme nem hosszú időre nyúlik vissza. You know you're in a city with a lot of history when you can hardly drive down the roads. És lehet tudni, hogy történelmi helyen jár az ember, amikor nagyon keskenyek az utcák, alig tud az ember rajta autózni. We love being here. De szeretünk itt lenni. We had a great time at the family camp. Nagyon jó volt a családi tábor. And excited to see what God's doing in this church. És izgatottan látom, hogy Isten mit végez ebben a gyülekezetben. I gave my testimony at family camp. A táborban elmondtam a bizonyságtételemet. So if some of you that are here, some of it will be a repeat. Hát valakik most újra fogják hallani. I apologize for that. Azoktól bocsánatot kérek. But God really did work in my heart back in my teenage years. De Isten igazán a 10 éves koromban dolgozott a szívemben. God obviously put me in a home of a pastor. Ugye lelkipásztori családba születtem. I got saved at an early age. Fiatalon megtértem. I accepted Christ as my Savior. Elfogadtam Krisztust, mint megváltómat. And I always knew I would probably be a preacher. És mindig tudtam, hogy biztos prédikátor leszek. And my mom and dad obviously talked to me about that. És apukám, anyukám beszéltek velem erről. But they wanted God to work in my heart. De ők azt akarták, hogy Isten dolgozzon a szívemben. And in 7th grade, God called me to preach. És 7. osztályos koromban Isten elhívott, hogy prédikáljak. And just 2 years later, God called me very specifically to be an evangelist. És 2 évvel később konkrétan arra, hogy evangélista legyek. And in college, God gave me a burden for Europe, actually. A főiskolán pedig Európát helyezte az Úr a szívemre. And so I'm kind of getting to fulfill that burden in this trip. És ezen az úton úgy érzem, hogy ezt az elhívásomat így teljesítem. But as I was growing up, I did a lot of music training. Gyerekkoromban tanultam zenét. I'm actually a cellist, for those of you that don't know. És akik nem hallották, csellón játszom. I love playing trombone, but cello is my instrument. Szeretek harsonázni is, de a cselló a fő hangszerem. And so I got a lot of training. My mom's a musician as well. Tehát anyukám is zenész, és ezért sok képzésben volt részem. And my dad plays trombone. És apukám is harsonázik. Most people don't know that. Legtöbben ezt nem tudják róla. You should have had him play a keyboard. Kellett volna ővel is játszani. Next time. But I was put into a lot of music. De rengeteg zenei képzésben részesültem tehát. And as I got older, obviously I was called to preach. És hogy egyre idősebb lettem, kaptam ezt az elhívást az igehirdetésre. But I had a lot of music training. De itt volt ez a sok zenei képzésem is. And I used to wonder, how is that going to go together? És ezen tűnődtem, hogy fog a kettő passzolni. But God showed me, in talking to my dad, De Isten megmutatta, ahogy apukámmal beszélgettem, that I didn't have to figure that out. hogy ezt nem nekem kell kitalálnom. God could do it for me. Isten képes erre, hogy megtegye. And He has. És meg is tette. It is amazing to see how God directs your steps when you let Him. És csodálatos látni azt, hogy Isten hogyan vezet lépésről lépésre, hogyha engeded. God will give you the desires of your heart. Isten megadja a szíved kéréseit. When your heart is His. Hogyha a szíved az övé. So many times we try to make our own desires. És néha a saját vágyaink vannak előtérben. Just a small side note. Csak megjegyezném. I love to travel. Szeretek utazni. I always have. Mindig szerettem. For 21 years of my 30 years of being alive, Tehát a 30 évemből 21 évig I've spent at least 1 month of my summer traveling around the country. legalább 1 hónapot a nyári szünetből azzal töltöttem, hogy utaztam az országban. I love traveling around the world as well. És szeretek utazni a világ más országaiba is. And I've gotten the privilege to do that. És megvolt ez a kiváltságom. All of it for ministry's sake. Mind a szolgálat kapcsán. And the biggest privilege is to meet people like you. De a legnagyobb kiváltság ilyen emberekkel találkozni, mint ti is. We don't just say that, by the way. The Hungarians we have met have been so friendly. És ez nem csak egy ilyen szóbeszéd, vagy mondás, hanem tényleg olyan barátságosak a magyar emberek, akikkel találkozunk. When those at the camp sang to us goodbye, és amikor énekeltétek ezt az éneket, hogy Isten áldjon, míg viszont látunk, I leaned over my wife and said, it's like saying goodbye to family. Odahajoltam a felségemhez, és azt mondtam, hogy olyan, mint amikor a családtól vesz búcsút az ember. And that's what it has become this week. És ilyen lett számunkra ezen a héten. God gave me direction in college of where He wanted me to go. És Isten főiskolás koromban vezetést adott nekem, hogy mi legyen a következő lépés. And He used this shoulder surgery that I had. És felhasználta ezt a vállműtétet, amin keresztül mentem. I won't tell the whole story, but
blew my shoulder out in my freshman year of college. Most rövidre fogom, de az első évben a főiskolán volt egy nagy sérülésem, vállsérülésem. I did it 3 times. És 3-szor egymás után ugyanaz a sérülés előfordult. Each one 1 month apart. És 1 hónap telt el kettő között. The doctor said if you do that, you'll have to have surgery. És azt mondta az orvos, hogy ha harmadszor is előfordul, akkor műtétre kerül sor. I was supposed to go to the Philippines. Fülöp-szigetekre kellett volna utaznom. My mom and dad said you're having surgery. De a szüleim azt mondták, hogy műtét lesz. I'm right-handed. It's kind of important to have a right arm. Jobbkezes vagyok, és elég fontos nekem a jobb kezem. And the doctor said if it goes out again, it possibly could cut one of your arteries and you could bleed out in 3 seconds. És azt mondta az orvos, hogy ha még egyszer kimegy a vállad, és egyik eret elvágja, akkor elvérezhetsz 3 másodperc alatt. Mom said you're having the surgery. Akkor mondta anyukám, hogy műtét lesz, fiam. Really soon. Elég hamar. And I did. És így is volt. And I had my arm in a sling for a month. És 1 hónapig be volt kötve a kezem. Before that surgery, I had to sign a waiver that I wouldn't sue the doctor if they messed up in my shoulder. És a műtét előtt aláírtam egy nyilatkozatot, hogy nem fogom az orvost beperelni, tehát lemondok arról a jogomról, hogy bepereljem az orvost, hogyha rosszul sikerül a műtét. One cut could have, I could have lost my arm and the use of my arm. És egy rossz vágással elveszíthettem volna a karom használatát. And so I really had to come to grips with the fact that I could lose everything. Tehát ténylegesen tudatosult bennem, hogy mindent elveszíthetek. Obviously I was called to preach and surrender to that. És tudtam, hogy Isten elhívott, hogy prédikáljak, és ennek alávetettem magam. But I was getting better at music. De a zenében is egyre jobb lettem. I started to do a lot with music. És sok mindent tudtam kezdeni a zenével. Came a time before that surgery where I just said, Lord, it's all yours. És azt mondtam a műtét előtt, hogy Uram, ez mind a tiéd. I remember sitting in my room and saying, Lord, if I never conduct again, play my cello, play any instrument, if I never do music again, that's okay, I'm going to follow your will. És azt mondtam Istennek, hogy ha soha többet nem fog tudni vezényelni, vagy cselló, vagy más hangszeren játszani, Istenem, ezt a te kezedbe teszem le. And once the Lord got those from me, És amikor az Úr ezt meghallotta tőlem, He then turned around and gave it back to me 10 times as much. akkor 10-szer annyit adott vissza helyébe. And it's amazing to see the opportunities that God has put in my path because of giving those things to Him. És csodálatos látni a lehetőségeket, amiket Isten adott, mert én először átadtam neki az életemet. I was able to use my music training to help some young people this week with music. És a zenei képzésemet fel tudtam használni ezen a héten, hogy a fiataloknak segítsek a zenével kapcsolatban. And that's the Lord. És ezt az Úr adta. Combine all the music training that my question I had earlier. Tehát az összes zenei képzésem és a kérdésem, ami volt az előtt. Combine all that with my preaching. És ezt hogy kapcsoljuk össze a prédikálással? Ez volt a nagy kérdésem. And we don't know what the Lord has for us the next few years. Nem tudjuk, hogy mi vár ránk, mit tartogat az Úr a következő pár évben. We're thrilled to train young people every day at our college. De izgalmas számunkra, hogy a főiskolán minden nap képezhetjük a fiatalokat. And it's a privilege to train servants of the Lord that will go around the world and preach the gospel. És az Úr szolgáit képezzük, akik majd elmennek a széles világra és hirdetik az evangéliumot. Let God write your story. De engedd, hogy Isten írja a te történetedet. My wife gave a testimony to the young people just yesterday A feleségem bizonyságot tett a fiatalok előtt tegnap about God writing her story. arról, hogy Isten írja az ő élete történetét. And so often we grab the pen and say, no, I'll write it my way. És gyakran kiragadjuk Isten kezéből a tollat, hogy hadd én írjam inkább. And we always destroy the story. És akkor mindig tönkretesszük a történetet ezzel. We aren't very good authors. Mert mi nem vagyunk olyan jó szerzők. God's the best author of any book in the world, obviously the Bible. Isten a legjobb szerző, az ő műve a legjobb mű, a Biblia. And He knows how to write your story the best. És ő tudja, hogy a te történetedet is hogy kéne a legjobban megírni. So if anything in your life seems confusing, Tehát, hogyha az életedben bármi zavarosnak tűnik, let God figure it out. akkor engedd, hogy Isten hozza össze. And God wants to do the best thing for your life. Mert Isten a legjobbat szeretné az életedre. Thank you. Amen. Amen.